Tehát ott kezdeném akkor el, hogy ugye 40 év alatt én is fejlődtem lélekben és a tennivalókban, és közben látod, hogy ez működik, megy is, és haladok egy picit előre. Persze, hát megvan ez a hullámzás, de lényegében picit fölfelé az Úrhoz haladunk. De jött a szakadék, és az a szakadék, ez egy akkora nagy szakadék volt, hogy mit szoktam mondani, hogy képzeljél el egy jó mélyet, jó sötétet, és ezt így megszorzott 3-mal, ez valahogy akkora volt. És akkor azt mondtam magamba, hogy hát hitoktatok már mióta, gondoka vagyok a templomnak, élek az Istennel, teszem azt, amit szeretne, és mégis ezt kapom. Hogy lehet az, hogy ezt ő megengedte, hogy ez megtörténjen? És akkor teljes elkeserettségben azt mondtam, hogy én ezt nem fogadom el. Úgyhogy most egy kicsit álljunk meg, Istenem, te ott vagy, én meg vagyok itt a mélyén a dolgoknak. Úgy látom, hogy most velem, ha így kitoltál, és nem méltányoltad azt, amit eddig tettem, akkor én most így rád hegeztem az ajtót. És azt mondom, hogy akkor lehet, hogy így valahol kívül estem a te gondoskodásodból. Úgyhogy ott ültem így a szakadék mélyen a sötétbe, ezzel foglalkozva, hogy lehet így emberileg előrébb jutni benne. És akkoriban volt egy tért problémám, egy meniszkusz szakadás, ez a C izületnek az egyik oldala szakadt le, és hát műtétre vártam. És a lányom elcsábított egy alkalomra, egy dicsőítő alkalom volt, Tűz és fény itt a kelenföldi plébánián, és hát, hogy menjek el vele, mert látta, hogy úgy magam alatt vagyok. Ja, mondom, nem, meg karizmatikusokkal is messziről, mert még nem találkoztam velük túlságosan. És akkor úgy láttam egyet, hogy így feltett kézzel, ott dicsőítik az Istent, hát mondom, ezt tőlem nagyon távol áll, biztos nem. De hát azért lányom miatt elmentem. És ott ülök, és megy a dicsőítés már egy olyan jó 3-4 órája, akkor így hallom a fülembe, hogy gyere, térdelj le. Oltári szentség ugye kirakva az oltáron, és mondom, hogy Uram, te se akarod, hogy itt most letérdeljek, hát tudod, hogy fáj a térdem, most ez nem kell. Úgyhogy úgyis úgy imádkozok ülve, ahogy szoktam, meg szépen meg vagyunk mi ketten, a többiek meg azt csinálnak, amit akarnak, hát mindenki föltett kézzel ott csápolva, így szoktam mondani. És akkor csak hallom még egyszer, hogy gyere, térdelj le. Megint elmondom, nem. Hát különben is mondom, őt is ismerem úgy messziről, meg még ott is ül valaki, aki tudom, hogy kicsoda, biztos, ha kimegyek, akkor látja. Mondom, nem, ezt nem, te se akarod. Hát csak szól 3-szor is, hogy gyere, térdelj le. És akkor így megint beugrik, hogy nem mondom, akkor ezt más is fogja látni, akit ismerek, és hogy ez milyen ciki. És akkor, ahogy kimondtam magamba, hogy ez milyen ciki, akkor, ugye, hogy ránéztem az oltáriszentségre, mondom, hülye vagy, dehogy ciki, hát Jézus van itt, hogy ne mennél már. Azt mi van a térded, de mindegy, kimentem, letérdeltem. Feltett kézzel, nem is azért, hogy mint a többiek olyan legyek, hanem át akartam ölelni ebbe a helyzetbe Jézust a kereszten, hogy itt vagyok, vigyél magaddal. És hát volt egy olyan fél óra még hátra, talán 3-4 óra. Én azt úgy bőgtem végig, mint a pici kis gyerek. Lett volna nálam, nem tudom, hogy 2 csomag zsebkendő, az biztos, hogy tele lett volna, de nem volt, úgyhogy volt itt mindenhol. Az se érdekelt, hogy azt most látják. Egy volt a fontos, hogy Jézus ott van. És ez egy olyan megélés volt, amire a 40 évi megtérésben nem volt hasonló. Tehát ez nagyon erős megtapasztalás volt. És akkor mentem a következő alkalmakra. Hát szerintem eltelt olyan cirka fél év, közben megműtöttek, a térfájás az nem múlt el, csak megúsztam azt, hogy mondjuk nem maradjon így beékelődve, és akkor ugye kicsit nehéz a helyzet, de fájni fájt. És akkor az egyik ilyen szentségimádás előtt, mielőtt sielni mentünk volna, mondom, ott kell a térdem, tehát most óvatos leszek, most nem fogok térdelgetni, mert az a maradék, amennyi jó belőle, az most ott kell majd. Úgyhogy
Én be is helyezkedtem úgy középtájon, hogy ez jó leszek. És akkor ez így átszaladt rajtam, amikor már úgy szépen fölállt mindenki, és elkezdtek imádkozni, hogy mondom, milyen vagyok. Eljöttem ide, ahelyett, hogy Jézushoz oda térdelnék rendesen, én itt hátul szépen elmókolgatok a saját térdem javára. És akkor ezt gondoltam, na jó, akkor viszont ezt így elengedjük, oda mentem ki előre, ilyen jó kő volt, mint itt nálatok, ilyen jó fugás. Letördeltem, egy órán keresztül, talán kétszer a föl tudtam így kecmeregni, elzsibbadva, meg gémberedve. Visszatérdeltem, mondom, nem baj, azért jöttem, hogy itt legyek veled. Akkor térdelek előtted. És ez így meg is történt. Aztán fölkecmeregve szépen hazamentem, nem történt semmi, de meg volt az az élményem, hogy igen, Uram, veled voltam. Ellenben másnap reggel úgy ébredtem föl, hogy semmi baja nem volt a térdemnek. Tehát úgy pattamtam ki az ágyból, szépen fittem, és nem fájt a térd. Hát mondom, húha, Uram, bocsánat. Úgy gondoltam, hogy eddig hittem, tudtam, hogy van az Isten, meg valamennyire hittem is mindenfélét, ugye? De az, hogy te most csodát tudsz tenni, és így jelen vagy, ennyire, hogy te én rám is figyelsz, mint mindenkire, hát ez ilyen csodálatos megtapasztalás volt. Ez volt a fordulópont. Most elmúlt az idő, ugyebár, és akkor jöttek a különböző kísértések, mert erről sok helyen tanúságot tettem, először csak személyesen embereknek, nagyon szép és megható beszélgetések voltak, de bizony volt olyan is, ugye, amikor ő is azzal találkozott, mint amit én is, ha ezt nem érem át, akkor mondtam volna, hogy hát oké, de hát azért most ezt ugye miszi a piszi, nem tudom, hogy ez most hol lesz igaz. Úgyhogy volt, aki így ezt mondta, igen, hiszem, de tudod, igazán nem hiszem. Ezt akkor kaptam, amikor is ezt megelőzően volt egy imám, hogy Uram, neked mi fáj a legjobban? Tényleg azok a vétkeink, amit tényleg elkövetünk ellened? Vagy mi az, ami neked fáj? És akkor az ima után jött például egy ilyen beszélgetés. És akkor még aznap jött még másik 2 is. Tehát ebből az kanyarodott ki, hogy neki legjobban az fáj, hogyha nem hiszünk. Nem is a bűneink, amit elkövetünk, mert tudja, hogy milyenek vagyunk, és hogy beleesünk, de igazán az, hogyha nem hiszünk. És ha nincs meg a hit, akkor nagyon sok minden elcsúszik. De ezt akarta nekem helyreállítani ezzel a gyógyulással. Na de, milyen a gonosz? Idő telik, hónapokról beszélünk, ugye, és akkor szépen jöttek ilyen ellenoldalak, hogy hát nekem is volt ilyenem, de meggyógyult, és nem fájt. És akkor mi van, hogyha tényleg ez történt? Ellenben tönkrement a jobb térdem is, ugyanígy. Mert hogy én asztalos vagyok, és sokat cipekszedek, meg a súlyom is hozzátesz. És tönkrement a jobb térdem. Nem baj, akkor most megjöhet a bizonyíték. Sokat imádkoztam érte, sok tűz és fényen ott voltam. Többen is imádkoztak érte. Hát nem gyógyult. És akkor beült egy kicsit a gonosz, hogy na, ugye, akkor vajon mi volt a másik javulás, mi volt az a gyógyulás, hogyha most imádkoztál érte, és nem gyógyul meg. És végül arra tudtam csak ugye jutni, az már csak így saját gondolatokkal, hogy akkor fogadjam el, és elég neked az én kegyelmem. Ugye, hát akkor maradjunk ebbe. Mert hogy megtapasztaltam, hogy igen, tud gyógyítani, de hát nyilván nem az a cél, hogy örökké éljünk a földön mindnyájan, hanem menjünk majd haza. Hát most akkor ezzel a térddel így jártam. És ez így viszonylag elég sokáig ez működött, még nem, a legutóbb, pár hónappal ezelőtt volt a Corretlumen szervezésben egy karizmaiskola, ahol megint csak volt gyógyulásokért imádkozás egymásért. És egy olyan, úgymond legegyszerűbb helyzetben egy olyan barátom imádkozott értem, aki egyébként még soha nem imádkozott senki másért, de ez volt éppen a feladat, és a vállam volt az, ami azt mondom, eddig fölemeltem,
és itt már fájt, tehát a cukrot a polcra majd a másik kézzel vettem le, de így írni meg, dolgozni tudtam itt lent, csak itt fölemelve, akkor már fájt. És kérdeztem, miért imádkozok, mondom, akkor a vállam, oké. Lement az ima, közben éreztem, hogy így valami így bizsereg, és akkor közben jobb lett, elmúlt, és az ima végére ugyanolyan rossz lett majdnem, mint volt. Na mondom, hogy akkor nem történt semmi. Ott tanúságot szoktak ilyenkor tenni, kimennek az emberek, és kérdezi a Feri barátom, hogy hát mit éltem meg, ő is elmesélt, hogy mit élt meg közben, és azt mondja, és egyébként milyen a vállad most? Én mondom, ilyen. De jó, hoppá, mondom, mégiscsak megtörtént. De ki is mentem, én is tanúságot tettem. Hát valószínűleg erre azért volt nekem szükségem, hogy az a baltér gyógyulást, azt mellé tudjam tenni a vállgyógyulást, amikor is a jobb térdem meg nem gyógyult meg, csak a hitet tettem hozzá, hogy elég a kegyelem. És tényleg elég a kegyelem, csak én úgy látszik egy kicsit hitetlenebb, meg szerencsétlenebb voltam, hogy nekem muszáj volt megmutatni azt, hogy már pedig így meg tudom gyógyítani, hogyha akarom. Úgyhogy dicsőség az Úrnak. Azóta még sok-sok minden történt. A legfontosabb rész, amivel találkoztam a Bibliában, és ahogy a Norbi fölvezette az elejét, az jutott eszembe, hogy még hozzáfűzném. Van egy olyan részünk, János levelében is, talán az ő evangéliumának a vége felé is, amikor Jézus is mondja, ugye, hogy szakíts a bűnnel. Talán ez a résznek is a címe, hogy szakítás a bűnnel. És szakítás a bűnnel, hát ugye ez egy nagyon nehéz feladat. Megvannak a 10 parancsok, tartjuk őket, oké, ez még itt saját erőből valamennyire megy, aztán elbukok benne, és hát amikor már sok lett, akkor elmegyek gyónni. És akkor kezdődik a verkli előről. De hogy akkor mégis hogy gondolja az Isten azt, hogy szakítsak a bűnnel? Hát, ehhez az a részt kaptam így a gondolatok között, amikor is ugye azt mondja, hogy a szőlőtől szőlővesző példabeszédben, hogy maradjatok bennem, és akkor bennetek maradok, akkor élni fogtok. De bár nem csak itt a földön leszünk élőek, oda át is. Ahhoz, hogy szőlőtőn veszőként rajta tudjak maradni, és maradjak benne. Ugye nem arra hív, hogy néha legyek benne, és néha térjek oda hozzá, merítkezzek meg, aztán teszem a dolgomat, amikor elfogytam, és amikor úgy érzem, akkor visszamegyek hozzá, hanem ez egy ilyen állandóságra, egy folyamatosságra hív, hogy maradj bennem. Maradj bennem. Ha benne maradok, akkor ő bennem van. Azzal, hogy ha Jézus nevében az én saját bűneim felett és a gonosznak a csábítására és a hívogatására az ő nevében tudok parancsolni, tehát ez túlmegy már az akaraterőn, ez arról szól már, hogy Jézus nevében parancsolok a gonosznak és az ő hívásának. Ha ő benne maradok, akkor le tudom Jézus által győzni önmagamban a hívást. Hát ez az az út, ami arra el tud vinni, hogy lehet szakítani a bűnnel. Nekem se sikerült, de volt körülbelül egy olyan 3 hetem, amikor ezt így sikerült összerakni, és aztán én is elbuktam. Tehát már csak az időt kell kitolni és hosszabbítgatni. Tehát egy működő dolog, hogy Jézus, ahogy bennünk van, ő ereje, jelenléte által a gonosznak tudunk parancsolni az ő nevében. És akkor megszabadulunk a mindenféle hívásoktól, bűnöktől, még gondolatoktól is. Ugye ez az útja módja a szakítsa bűnnel esetünknek. Hát szerintem lehet, hogy mára ez így elég kerek lesz. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy veletek lehetek itt.
Köszönjük szépen.